Westside, everybody, sziasztok! Most hát ilyen érdekes a szettem. Felcsaptam, mint az állat, megnézzük, hogy működünk-e, és már megyünk, és a Hogwarts Legacy végigjátszásunkkal itt a motherfucking CsééEmm csatornán. Megpróbálom átírni a címét amúgy. Ja. Megnézem a... Működök-e? De biztos, hogy működök, szóval... De azért nézzünk rá. Pillanat. De biztos, hogy működök, szóval... Működök. Na veressük. Odakint rohadszor idő van, úgyhogy... Sakabum! 22-es szintűek vagyunk amúgy. Mark motherfucking Granger a nevünk, úgyhogy ja. Ott jártunk a sztoriban, hogy most tudjuk majd elkezdeni azokat a küldetéseket. Üdvözlöm a kedves nézőt, szia! Szóval, ugye itt vagyunk most Roxmorsba, de ugye ezt a Harvest Flux Feedet, meg az All Combat Plants és isten hasonló mindennél hülyeséget nem tudunk használni, mert hogy mi nincsen elég lóvé. És ráadásul... Szóval ráadásul csinálnunk kell most a főküldiket, úgyhogy azt fogjuk csinálni. Na, van egy talentumom. Ugye ez spameli az Expelliarmus és az ellenfelet, vagy nem spameli, hanem így konkrétan curse-tölli, tehát igazából stunnolja. Ez több időt ad, és ugyanúgy stunnolja. De ez mi? Az így megátkozza, mint az állat. Ehhez meg a flippendót kéne állokkolni. Nézzük a core képességünket. Ez ad még egy ugye, hát ez kell. Mert annyiféle cuccunk van, hogy hihetetlen. Na nézzük a questeket, tehát nem tudjuk megcsinálni egyiket se. Troll Boogies-t nem tudunk találni. Thunderbrew Potion-t tudunk talán venni, hogyha van elég lóvénk. Hello there. In the market for potions, are we? Igen, kéne potion, de nincsen, úgy látom miből. Mert hogy a Thunderbrew Potion is, amit megvenni, tehát magát csak azt, hogy meg tudjam csinálni én, az 1200, tehát... Hát akkor... Próbálunk egyet venni. Aztán gyorsan elmegyek, fájtalok egyet, és használni fogom. Ez 21-es szintű. Jó, nézzük, hogy tudok-e venni egyetlen egy potion-t. 1000 kibaszott galleon. Hát... Nagy a valószínűsége, hogy nem. Majdnem mindent eladtam innen. Ez jól néz ki, aztán meg akarom hagyni, úgyhogy... I hope to see you again. Farewell for now. Revelio. Úgyhogy nem veszünk Thunderbrew Potion-t. Viszont amit tudunk csinálni az az, hogy elkapjuk azt a... Aha, jó, akkor viszont most állítok egy kis spell cuccokat, mert ez így nem jó. Tehát, itt kell nekem a fagyasztó bűbáj, az a lefegyverző bűbáj.
Meg én szerintem az Alahomóra is jó cuccam. Vagy Alahomóra, hülye vagyok, a Wingardium Leviosa is egy jó cucc. Nincs sem az idős toppolás. Én szerintem. Úgyhogy ez egy fájtos cucc lesz, és ez is. Mert itt lesz... Nem, bocsánat, ez lesz. Ugye ez a Leviosa, ami szintén egy nagyon hasznos cucc. Ez a kettő tehát fájtolós. Így, és akkor ez az építősdi. Ide meg semmi nincsen berakva, de itt lesz a Lumos, a Reparo. Azt ennyi egyelőre. Na. Revelio. Ez hol van? Jobbra. Jó, abba hagytam. Jó, tehát akkor még ezeket nem tudjuk megcsinálni. Szóval csináljuk a főküldét, azt mondom. Itt a depózót tanuljuk meg. Ezt csináljuk meg. Ez jó cucc. Ugye ezek megvannak, és ezek nincsenek. Find the Absorber Cave, ez 30 szint, 30-as szint kell. Úgyhogy elmegyünk a csodálatos lények órára. Go to the Beast Class. Csak közben még állítunk egy Gears-t. És már nyomjuk is. Tehát milyen kesztyűink vannak? Miért nem ez van fönn? Ez így már azért 55-ös, 21-es szintű. Az offenzünk erősebb lesz. Ugye a szemüvegben ez van, mert ez az erősebb. Sapiba lehet ez is. Tehát ami még ad a defense-re 5-öt. Legyen ez, csak mindjárt megchangelem, nem így fog kinézni. Nem tudom, nagyon sokan öltöztetik amúgy a karakterüket egy üszök hülye ruhába, én nem fogom, tehát... Ez jó, az a sapka, az olyan nagyon elegáns. És akkor utána pedig nézzük meg, hogy milyen sáljaink vannak. Ugye ez egy full hugrabugos sál, vagy nem? Ez pont nem. Ez ad plusz 4-et. Ez 21-es szintű, 43. Ez 22-es, 47. Ez maradhat is így, az jól néz ki. Erre vagyok én, ez hogy néz ki amúgy? Ez amúgy jól néz ki, az a talár. De hát... ez baszóbb. Jó, outfit. Ez ad 1-et. Hát az egy is számít. Az egy is számít, amúgy melyik volt benyomva? Szerintem ez. Akkor... ez 5-öt ad. Ez 5-öt ad. Akkor ez lesz. De a view-ját megváltoztatjuk. Mert ugye mi karakterünk ilyen gentry. Ennyit akartam csak, skacok, megyünk is a főküldire. Ugye ami nagyon jól jönne, az az Alahomóra. Amivel kinyitjuk ugye a lakatokat. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Na, nyomjuk. Revelio. Ugye így itt a Roxford körül olyan nagyon-nagyon sok minden amúgy nincs, tehát ott van egy Merlin cucc, de most azt nem csináljuk meg, hanem elmegyünk a bejárathoz. És már nyomjuk is, amúgy rohadt jól néz ki az egész, tehát
Ha ezt így megnézitek, ahogyan az a részletesség, ahogyan meg van csinálva, szerintem eszméletlen jó. Hát ezek már mik. Ja, itt vannak a házaknak ezek a izéi. De jó. Hugrabug. Hollóhát, Mardekár és Gryffindor, és olyan sárkányokat eregetnek. Ez nagyon menő. Ez menci. Ugye ez egy mellékquest. Lehetne játszani, de ezt hanyagoljuk. És akkor ugye Hagrid, mert ugye a Harry Potterben ugye Hagrid oktatta a ezeket, de... Na nyomjuk. Ez ugye Hagrid, vagy itt lehet Hagrid háza, de hasonló. Everyone. I see you've already met some of the many beasts we study in this class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. They are all in their own way dangerous, especially if one does not know how to handle them properly. Ugye itt most a szörnyekről, vagy hogy a különleges lényekről fogunk tanulni. Itt tanuljuk meg, ezt kapjuk meg azt, hogy be tudjuk őket gyűjteni. Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Ő fog asszisztálni nekünk. I'm Poppy. Poppy Sweeting. Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. All the beasts in class are perfectly Nem úgy, de cuki. Miss Sweeting, pay attention, please. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Yes, Professor. A nyelve veszélyes ennek a nem tudom minek. Here, you can practice on Gerald. Just keep an eye out for his tongue. De cuki. És akkor mit kell csinálni? Ő Gerald. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. Brusholni I like kell. to think it enriches. Ez komoly, hogy brusholni kell? Anyám. És ez a bűbályok helyett lesz. Nagyon lávozza. That's lovely. I'm sure he feels much better. De cuki. Én nagy állatbarát vagyok, úgyhogy... Beast feed. Jó, kaptunk beast feedet. Adunk neki. Ez is repül ám. És köszönöm, hogy néz ki, mint a puki. Pudding ízt gondol a csaj, hogy az olyan ízű. De cuki amúgy ez a... He seems very nice. Nagyon cuki amúgy ez a nem tudom micsoda. Az alapvetőeket ismerem, ezeket nem, ezeket a... Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. És kiválasztunk. Szörnynek hívják őket, de nem azok. Careful as you feed and groom them. Miss Sweeting, why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? Neasels. This way. The Neasels are over here. Neasels. De cukik, ezek ilyen hiénafélék. Vagy mik ezek? Couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. De szép. Tudnám ez micsoda. Valami macska-szerű. Meg lehetne nézni, biztos, hogy mi a neve. Amúgy nagyon hülyén vannak ábrázol. Kicsit gagyi az ábrázolások. Her name is Persephone. Ő Persephone. Az igen. That's really not funny. Mit akarsz, Potter? Let's go. Ez egy macska? De gondolom ez ilyen vadmacska-szerű, ez a Knézel. Nézzük meg, hogy hívják őket. Poachers in training. Kíváncsi vagyok, hogy hívják őket normálba. Tehát Knézel. Ugye?
Murmánc. Ez egy murmánc. Beszarok. Van ilyen szótár, Harry Potter. Szóval ezek murmáncok. He was onto them instantly. Thank you for your help. Let's carry on. Feed and brush the measles, just as you did with Gerald. A murmáncokat kell most meg... meg kell őket brusholni. The measles really took to you. They know a good egg when they see one. As do I. It appears our time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Itt vagyok, tanárnő. There you are. I would like a moment, please. Rendben, jövök. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beasts lesson? It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. Az esimítás néha kicsit gagyi. Understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital role in our lives. Some provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Well done, by the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer, stumbling over dead beasts. Terrible waste of resources. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The Ministry, perhaps? Poachers. An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate matters that we can control? Orvadászok vannak, akik Professor levadásszák Weasley has ezeket asked a that I prepare some szörnyeket amúgy, és assignments ezeket a designed lényeket. to help you catch up to the other fifth years. Be on the lookout for my owl. Meg kell keressük a Meanwhile, bogját. I also encourage you to study as many beasts as you can on your own time. És akkor... Over here. És akkor Poppy fogja adni nekünk ezeket a questeket. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You were an augury at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. Örül nekünk a At csaj. least Ugye that's ő what is we decided it ugrabugos. meant. I És couldn't ugye stand mi there az and watch them állatokhoz harm közelebb the poor állunk, mert hogy We're of a similar ez a Actually, ház. in úgymond. light of that, there's someone I'd like you to meet. Tudunk az állatok In the nyelven forest. beszélni, és a többi. És akkor valakivel találkoznunk kell az erdőben. Very well. Rengetegben. Lead the way. I'd hoped I would. Hát akkor húzzunk. I wouldn't Puffskin. take just anyone. Ezt hadd nézzem meg, mi a Puffskin, vagy mi a rák. Várjál. Tehát murmánc. Murmáncok azok a macskák, vagy mik? És ezek a kis izék. A bolyhos. Szokatlan háziállatok, Puffskin. Itt van, akkor itt le is írja. Én pillanat megnézem, mik ezek. Ugye murmánc, ékestarlász, vagy a furkász, bólint, golymó. Ezek golymók, és képzeljétek el, hogy ezek a golymók, bolyos aranyos golymók világszerte felvek, és nagyon békés, könnyen gondozható lények. Annak ellenére, hogy egyik kedvenc elfoglaltságuk az, hogy feldugják a nyelvüket az alvó varázslók orrába, hogy elmajszolják az orváladékukat. Fúj! Igen népszerű házillatok a varázslók körében. Végül is jobb, mint egy háromfejű kutya. Fúj, ezek taknyat esznek. You're the first. Ezek lehet, Really? hogy nagyon-nagyon Well, cukik, thank de you. ezek konkrétan Think.
taknyot esznek ezek a kis... mik ezek? Azt mondja, hogy golymó. Tehát ez a golymó, ez taknyot eszik. Konkrétan. Na, fölnyúl az agyadig. Olyan, mint egy koronavírus teszt, bazeg. Na, húzzunk. Még nem mehetünk seprűvel amúgy. Már nem azért. Ja, és akkor most átváltott a... Ó, de szuper, hogy... Ja nem, most nem is elérhetőek ezek a spell. Menjünk Poppyval. Itt tudták az egyik macskám. Ez a kettő. Poppy, hova megyünk, hallod? Ilyen cuki neve van, Poppy. De szép a fekete tó. Azt figyeld, azt figyeld, azt figyeld, azt figyeld, azt figyeld. Jesus! Hát ősszel is milyen komoly már. Jézusom. Na, húzzunk, húzzunk. Rohadt jól néz ki ősszel amúgy az egész. Na, most mi lesz? Ez valami repülős cucc. Ennyi már! Please meet Highwing. Ó, de Isn't she szép. just magnificent? Go on, introduce yourself to her. But be careful. You must always show hippogriffs the proper courtesy Ez egy hippogriff. before you approach them. Ugye meg kell hajolni előttük. Hagridnak az egyik kedvenc állata csikócsőr volt, ami hippogriff volt. Hajoljunk meg előtte. Ugye így, vagy elfogad minket, vagy nem. És ha ő is meghajol, akkor minden rendben van. Nagyon menő, nagyon szépek a hippó, de nagyon jók. És aztán vele is be lehet járni majd az egészet. Na, és akkor most meg lehet etetni. I come and check on her every once in a while. Bring her pasties, tell her what's going on in the castle. You wouldn't know from looking at her, but she's a dreadful busybody. De cuki. És akkor már is húz. De ez tök jó, hogy így átvették, hogy meg kell így hajolnunk, meg minden. Bár miért ne vették volna át, hiszen J.K. Rowling. So, what did you think of Highwing? Most a Hiving, ugye... Ó, ugye Choicey. I thought she was brilliant. Hiving az a Can't neve. believe you introduced me to her. I suspected you two might get along. Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? I've seen it firsthand with her. How exactly did Ugye, you hogyha and egyszer Hiving elnyered a cross bizalmukat, paths? mindig ott lesznek It's a neked, longer és story. hát ez a Choicey But I szokott amúgy rescued her repkedni from poachers a velük, few years mint back. most kiderült a titkot Got her to safety rengeteg and, felett. well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And that I might not be there Orvadászok next elől time. mentettem Professor meg. Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't És often ugye nem agree with számíthatunk a Professor Howin, minisztériumra but ebben on az that, ügyben, I fear she's right. hogy eltűnjenek az The orvadászok. poachers' influence Bocs. is growing. I see them every day in the village, Ugye egyre lingering, többen vannak. talking to people. They're up to something. Gondolom így I'm fogunk majd just szerezni not sure állatokat, what. hogy ezeket a orvadászokat szedjük, That mint does állat. seem strange. Sounds as if they're planning something. Ahogy miért Exactly. már Granger a nevem? I think I'm going to look into it. Mindjárt elmondom. Find out what's going on, what they're doing. Na és akkor I think that's a fine investigálni kell idea. majd őket. Information is power. And the more I know, the better I can keep Highwing safe. You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Oh, very well. I will. I should be going, but we'll speak again soon, I hope. Ő most nem jön velünk, de nekünk hoppá, bocsánat. Beast Class. És akkor mit kapunk ez ügybe? Nagyon jó, de most tök jó, hogy az alapspelljeim helyett benyomta ezt a szart. De jó, most kezdjem előről. Ez mi? Ó, az Avada Kedavra.
az is benne van a krúció, ugye ez a kínzásátok, ez menő. Meg benne van az impérió kínzásátok, ugye? Na mindegy, mi volt itt? Mert én már, ez volt itt. Azt mondja, hogy... Így. Na. És akkor most mit csinálunk? Ki kell nyomoznunk őket? Nem, semmi Ghost of Our Love, ezt nem lehet eltüntetni. Ez nem az, ez sem az. Depulzó, Professor Garlic, ugye ezt nem tudjuk megcsinálni, mert nincsen olyan nagy asztalom, amivel pénzt is kapnék. Hol látom amúgy, hogy mennyi pénzem van? Hát nem itt. Inventoryba esetleg? Ugye Beast, ugye még, hát ez még ugye egyáltalán nincs. $812 lóvé, hát akkor csináljuk a másik főküldét. Talk to Geldwin Moon. Ugye ő a mindenes. De tanulj, a depózót amúgy megtanultuk, tehát nem értem, hogy most ezt miért... De hát akkor elmegyünk Hogsmeade-be, vagyis a Roxmorsba. Vagyis Roxmorsba elmegyünk, és akkor találkozunk ezzel a jánnyal. 800, jó sok méterre van. Na már nem reptetitek a szarkányokat? Nem vagytok menők, na. Revelio. Ez itt mi? Jó. Menjünk lábon, mert legalább tudunk gyűjtögetni. These rocks have seen better days. Revelio. Itt van egy chest, amit ki tudunk venni. Remélem nem hülyeség van benne. Nagyon jó. És de, egy semmire való 3 darab galleon. Ugye a Reveliónknak már sokkal nagyobb a távja, tehát egyre nagy, felfedezőbbé vagy ugye a Revelió. Sokkal messzebb látok el a Revelióval. Megyünk Roxmorsba, srácok. Már ugye ősz van, átléptünk egy kis időt. Ugye itt a tó, itt tudsz lemenni. Tökkel nincs Quidditch, amúgy én is kipróbáltam volna. Ezeket a gombákat simán össze lehet gyűjteni. Elnézést. Bocsánat. Bár ezt a hülyeség, Does it get any more cozy than Hogsmeade? Revelio. Ez egy legendary item volt, de csak item, de miért item? Miért nem lóvé? De bejövünk a 3 seprűbe, vagy, mert ugye itt 3 seprűt ír. Nem tudom, hogy van az magyarul. De ez is már rohadt jól néz ki. Hello there, nice to see you.
Revelio. Jelenleg ugye a Sirona Ryan működteti. Itt milyen mellékveszt van már? I'll say it again. Can't thank you enough for helping to save the village from those trolls. Hello, Miss Ryan. I wanted to Te thank most you ez again for your Miss help with vagy Rookwood and Harlow Mister? the day of the Ez troll a hang, attack. amit kapott, ez... Serona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. Gyerekek, nem tudom eldönteni, hogy ez férfi You were speaking vagy to nő. a goblin here that Mi day. ez a hang? Yes, Lodgok. Milyen már te nő vagy férfi? Lodgok. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting Évek tables óta here ismeri as a student, Lodgogot, vagy well kit? before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We are. Hadn't seen him in years when he came in a few months ago. Nem látta egy jó pár évig, aztán betoppantott a He hónapokkal ezelőtt, recognized me instantly, és egyben which is more than I felismert. can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I A was saját actually a osztálytárs nem witch, not a ismerték fel. wizard. Már ilyen hanggal Not all hallod? goblins Én are föl like se Ranrock and vállaltalak his volna, lawyers. basszak. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. És aggódik In that mindenkiért case, Lodgok. I'd like to talk with him about Ranrock Beszélni in akarunk particular. vele, és Where might I Ranrockról. find him? I assume találjuk your meg. interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That Ezért said, if óvatosan you're looking for kell, hogy information on legyünk majd. Ranrock to help rein him in, you'll find an ally in Lodgok. Have you heard what Ranrock and Rookwood are És mit working on hallottál together? Ranrockról és Not Rookwoodról? much more than the fact that they seem to have some sort of uneasy alliance. Friendship between wizards and goblins is rare enough. But Ritka between barátság those ez, ami two, köztük van. they each De want köztük something sincsen the meg other összessége has. I barátság. can guarantee it. That said, I fear they're like a two-headed serpent. Both will need to be taken down to stop whatever scheme they've been plotting. Thank you, Serona. If you find Lodgok, please give him my best. És adjuk át, hogy üdvözöl. I don't know what üdvözöl. you've done to make such powerful enemies, but please, watch your back. Figyelni kell majd, mint az állat. De hát itt azért annyira nagyon nehézségek nem lesznek. Mert már baszók vagyunk. De sok helyre kéne állómóra. Ugye ez vezet oda, ahova mennünk kell. Good to see you outside the castle. You two are meet. Mély tisztelettel, hogy te kijárkálsz. Mi járkálsz ki, Emid? Revelio. Na ez hol van, ezt megkeresem. De ez a pittyenés, ez a kincseket is jelzi, vagy? Látom. Nagyon nehéz észrevenni. Na, nyomjuk. Welcome to the Hog's Head. Any empty seat is yours. Competitive school robe. Hát annyira messzi. You with something? Revelio. Itt is van egy ilyen izé, ezt is... Bocs, mögéd jövök, jó? Köszi, csak. Mounted Hogshead. This mounted Hogshead rolls like ice, suffers the noses over a sizzly atmosphere, and this is interesting cliently Hogshead. Hogshead ugye Roxmorcnak a... Ez ilyen... Érdekes ez a disznó, nem? Fúj. You look familiar. Hello, Lodgok. Serona said I might find you here. Szóval, hogy itt találom. Hogy de ronda Did she baszki ez send a... you with news? Nem Manó, hanem... Actually, I wanted to speak with you.
A face animáció egy kicsit gagyi. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. I am. Most I felismer need to know minket. what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust Miért kéne you? bíznod bennem? Miért kéne bíznom benned? Sirona trusts Sirona me, and she thought bízik our interests bennünk. may be aligned. Well, if Sirona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Years ago, a heinous Ranrock witch stole a megtalálta sacred őt. goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Milyen relikvia? If I retrieve the relic, how do I know you'll tell me the truth about what Ranrock says? We will have to trust each other. Bíznunk kell I, egymásban. that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Gather whatever supplies you may need, and meet me near the witch's tomb. Tomb, az hogy nézem már meg, hogy mi, de azt hiszem, hogy azok a... Ez marad. Valami varázsboszorkány izéjénél kell találkozni, csak ez az izé legyen már nevesítve. Na szóval, hogy nem manó, hanem koboldok. Ha egy boszorkány síremlékénél kell találkozzunk vele. Síremlék. Hány 100 kilométerrel? Hát annyira messze nincs. És az hogy valami relikviáé megyünk most el, vagy mi a tosz. I'm ready. Nyomjuk. Good. There's no time to lose. Nincs időnk vesztegetni, való időnk. Érdekes egy... What precisely is the relic I'm to retrieve? A valuable heirloom known as the Helmet of Urtgott. Helmet The of witch Urtgott. considered herself a collector and purchased the helmet as a trinket. She cared not what pain És ugye ez she a caused the boszorkány goblins. vette meg, ugye. Goblins believe that the rightful owner of any object is its maker, not its purchaser. Wizard kind see things differently. Ugye a boszorkányok máshogy, varázslók máshogy látják a dolgokat. The Vagy varázs differences király, vagy between ki. our kinds are myriad. Nem tudom mi. They seem to be. It may surprise you to know that I do not believe those differences always to be insurmountable. It is the reason I find myself traveling with you to this tomb today. Oda fogunk bemenni. Szóval az a lényeg, hogy van egy relikvia, amit megvett ez a boszorkány. És most ezt kell, hogy visszaszerezzük, mert ez kell Lodgoknak, mert ugye ő készítette ezt a relikviát. Ez a lényeg ennek az egésznek, és hát nagyjából ezt vettem ki. De hogy érdekesek ezek a koboldok. Annyira nem áll a számra a manó, ez a szó, hogy kobold. Ez hihetetlen, hogy itt lesznek enemik, van egy olyan sandagyanum. Vagy nem lesznek? Jó. És nem tudunk haladni? Jó. Miért nézel ennyire oldalra, fiam? Hát ezt nem így kell. Ezekkel mit is kellett csinálni, basszus? Na hát nem ezt, jó. Nagyon jó, de nem ezt kellett csinálni. Ja, nem is ide kell jönni. Ja. Én meg itt tökölök. De hülye vagyok, azt hittem oda megyünk. Aha, ide megyünk be. Az a síremlékbe. Ah, and there it is. The witch's tomb. Dreadful looking place, isn't it? Nem nagyon keresett egy hely. I wish you luck retrieving the helmet. As a Nekünk kell wand bemenni carrier, egyedül. you should have an advantage. Now, before you set off,
Do you have any questions? What about this helmet makes it so special? Mit teszi ezt The helmet of különlegessé? Urtkot is an ancient and storied relic, Ez egy nagy forged relikvia. during a time of unity among the goblin clans. It inspired greatness. Egy That is, királynak volt ez until a it was no longer ours. helmetje. Then it became something else. A symbol of what has been lost, of all that Ez wizard kind is szimbólia, ami taken from elveszett, és us. ez Reclaiming it would mean a szimbolizálja. great deal to goblin kind and to Ranrock. He would be grateful to me should I return it. Ugye Ranrocknak kell ezt visszavinnie? It seems Ranrock and Rookwood are conspiring. Why would that be? I had heard this. When the dark-hearted conspire, they seldom make their full intentions clear to one another. I can only speculate, but I imagine their alliance is uneasy and quite fragile. Let us hope that ours is less so. Mire Don't számíthatok? suppose you have any idea what could be waiting for me inside the tomb? Considering a dark witch was involved, I suppose there's a chance you may encounter the dark protectors, known as Inferi. Oh, the foul creatures thrive on darkness and the cold. Vanquish them with light, force, and most effectively fire. Ezek nem It all egyszerűek. seems clear to me now that we're here. Ezek a I do csontvázak. hope our alliance proves fruitful. Again, I wish you luck. És akkor azért, hogy ide I will zárták remain be. here, eagerly awaiting your return. Please, be careful. Óvatosak leszünk, ne fossá.